hogy hívnak? Milyen áj? Milyen? Popa ája. És hány éves vagy? 1. Persze? Bizony. Bizony. Asa? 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 Touch. Touch. Nem mondod tá? Ma? Tata. Tata. Bizony. Bizony. Nem mondod bites. Hány éves vagy? Hogy hívnak? Milyen áj? Popa. Mondod dara. Dara. Hol van a kis fütyid? Ott van a fütyid. És a pocid? Hol a pocid? Ott a pocid. Hogy csinálsz pá? Pá? Hogy csinál a kiskutya? Ham? És hogy hívjuk a cicát? Hogy hívjuk a cicát? Cic? Cic? Mutatod a pocidat? Jaj, de szép pocid van. Mondd, hogy seg. Mivel szoktunk mi menni, amikor megy a tátával? Mivel mész? Hogy mondod puszi? Ásá. Bau. Bau. Hogy ijeszted meg a mamit? Bau! Nézzél csúnyán! Oaj, most nézzél szépen! Nézzél szépen! Te vedd a cumit ki a szádból. Ayan? Hogy nézel ilyen? Bau. Hova csücsülnek a lányok? Hova csücsülnek a lányok? Hova csücsülnek? Ó, de bravo! Hogy ez bravo? Bravo! Ügyes! Hogy küldesz puszit? Jaj, de nehéz az élet. Nehéz, igen. Mi vagy te, kicsi? Kicsi. Hol a cipőd? Ó, és a másik? Ott, bravo! És a kis füled hol van? Ott van. És az orrod? Ott a fogad, igen. És a nyelved, mutasd meg a nyelved, gyorsan! Ott a nyelved! Na, csinálj papát. Persze. Persze. Bizony.